trizizünk egyet. Akkor csusszanjál be hátra, Laci. Ezt hajtsam előre, vagy hogy? Nem kell. Semmit? Roger, on revient en 2 minutes. Akkor tessék, videózzál. Videózzak. Bazd vagy. Told hátra az ülést. Azt hol kell? Középen. És akkor Lamborghini. És kulcs? Ott benne a kulcs. Hol? Ez? Kapcsoló, igen. Igen. Most ragd, mint a indítóznál. Csinálj egy önindítózást, nyomd meg a D-t. A D-t. Aha. Ott. Go. Adj egy gázt neki. Ennyi? Aha. Hoppa. Jó. Na, így is. Hol volt? On revient en 2 minutes. Ez jó pufat. Várjál, de közben magad. Mondom, biztonsági év az Oké. kell. Itt nem számít a piáltál, biztonsági év legyen, az a lényeg. De hát nem piáltam természetesen. Nem, hát. Akkor merre menjünk? Hát arra egyenesen. Fogász. Baszki, de jó. Laci, ez orrhajót te. Én tudom. És fék is van. Jó. 4 tárcsafék. Itt balra. Meg kell veszni. Nem megyünk hosszúra. És jöttek hozzá. De nem kell, az miatt nem kell aggódni. Az anyja van szerint. Nem, nem, már csak egy ennyi, csak megfordulok és már mehetünk is vissza. Marha jó pofa te. Akkor tolj egy kövéret neki. Így ki jobbra. És egyenesen tovább itt egy irányot. Hát ez jó. ...67, nézd oda. Pattogos nem, mondom, 85 simán megy. Ez tetszik nekem te. Itt tudom, ilyen jobbos. Nyű. Mint egy bogár. Aha. Marha jó. Egy irányú? Ez igen. Egy jobbra. Az ki vicces. Na, hogy bírja az ugrató? Hát igen. Hát. Jó. Elég már belőlem. Hát ez munkás dolog te. Azt mondom, hogy ilyen autó jellegű. Igen. Nem autó, jellegű, nem autó motor. jellegű, igen. Szóval itt vagyunk, itt befordulsz a udvarba. Itt balra. Ja, hogy itt balra. Hát akkor várja. Itt a rükverc. Aha. Motorhang nincs. Semmi, marha jó. V8-at kell valahogy varázsolni vele, hogy legyen kis hangja, de egyébként hang nélküli. Que genial. És elfér mindenhol. Hát ez vicces. De. Marha jó. End, megnyomsz egy end. Ja, úgy is jó. Jó, Úgyis jó. oké. Ja. És akkor nyisd ki. Lambo ajtó.
Várj, ezt állítsd le most már, István. Oui, István! István. Oui, bonjour.